Most menjünk le. Megint abban gondolkodunk, hogy ez jól összehelyeztétek, akkor igazából nagyon nem kell azzal foglalkozni, vagy mert jön tovább, azaz. És onnan azt mondom, hogy slow. És hova van helye? Ez valóban 1-2 centi, hogy is sikerül vagy nem. Tehát azért mutattam, hogy itt átjöttek minket, van az alapozíció, és fölcsavarozunk. Ez nem csúszkál jobbra-balra. Az egy dolog, hogy majd lehet egy promenád, de akkor is a két test együtt van. Elindulunk. Húvig, és szépen maga mellett tovább vezetve, slow. Megtartod a pozíciójákat. Jó, akkor van gond, ha becsúszik, akkor nem fogod elférni, tehát ilyenek lehetnek, ha azt érzed, hogy elindultál, hogy quick, slow, és ide kerül eléd, és van, akkor ugye elcsúsztatod. Jó, tehát egy picit próbáltuk ezt itt összekötni egy elasztikus szalagba, ami engedi a mozgásra az egyetart, quick, slow. És akkor látjuk szépen mögöttem van, és úgy jön majd, hogy 1, 2, 3, 5, 6, 7, és a többi. Gyertek, térjük fel a tárunk.